We were sitting on the roof of the hotel. Feleségemmel, Lydia. Feleségemmel Lydiával ott voltunk a hotelnek a tetején. It's a small hotel in a very poor area of Dar es Salaam. Tehát ez egy kis hoteleske volt egy szegény negyedében a városnak. And we were meeting with the local leader, one of the local leaders there. És találkoztunk ott az egyik helyi keresztény vezetővel. And while we talking, we suddenly hear a great noise. És amiközben beszélgettünk, egyszer csak hallottunk egy nagy wow, there's a great noise. Betöltötte a teret egy nagy morajlás. People shouting, screaming. És emberek kiáltottak és zajogtak ott. I said to the man, what is going on? És kérdeztem az embert, No, everybody is watching TV. Everybody is watching television. Hát azt történik, hogy mindenki nézi éppen a tévét. Because Tanzania is playing soccer against New Zealand. Mert Tanzania éppen játszik Új-Zélanddal foci meccset. And just from the noise, we knew that Tanzania scored the goal. És csak pusztán a hangból tudtuk, hogy Tanzania megszerezte a because there was great joy. Mert nagy öröm tört ki. I asked him to give me one of the names of the soccer players. Kértem, hogy mondjon már egy játékost abban a csapatból. And he gave me the name Thomas Maurice. Azt mondta, hogy az egyik játékos Thomas I Maurice. write the name down to remember it. Le is írtam, hogy emlékeztek rá. Because the next day I was preaching in Dar es Salaam. Mert a következő napot ugyanabban a városban And prédikáltam. I used this as illustration. És ezt a példát használtam. I said between New Zealand and Tanzania, the score is 0-0. És mondtam nekik, hogy igen, itt van a meccs, Tanzania Új-Zéland éppen 0-0 áll a meccs. During the match, Thomas Maurice scores a goal. De a meccs során ez a Thomas Maurice rúg egy gólt. I said, what happens to the scoreboard? És kérdeztem a nevet, akkor mi történik az eredményjelzőn? Does the scoreboard say New Zealand 0, Tanzania 0, but Thomas Maurice won? Azt fogja mondani az eredményjelző, hogy Tanzania Új-Zéland 0-0, de Thomas Maurice-nak van egy gólja? Now, everybody understands that the goal of Thomas Maurice belongs to the whole team, belongs to the whole country. De mindenki értette, hogy ez a Thomas Maurice-nak a gólja az egész országé, tehát Tanzania fog vezetni vele. Then I say maybe there are people in Tanzania, they don't like soccer. Pardon? They don't like football. They don't like it. They're not football. You told them? Yeah, so maybe there are some people in your country, they don't mind about the score. És mondta nekik, hogy lehet, hogy itt a hazátokban néhány ember nem szereti a focit. Even though there are many, there might be many people out there. De és még hogyha sokan vannak is ilyenek, akik nem szeretik. They cannot change the result. Ők se változtathatják meg az eredményt. Even if they start a new movement called "We don't believe in football" movement. Még akkor is, hogyha indítanak egy mozgalmat, hogy mi nem hiszünk a fociban, akkor is az eredmény, akkor is annyi. They cannot change the result. Ők nem tudják megváltoztatni. They can just exclude themselves. Csak kizárhatják magukat abból. So what we are sharing Tehát amiről szó van, is that 2010 years ago, az, hogy 2010 évvel ezelőtt the Creator who created the universe, a teremtő, aki megteremtette az egész világegyetemet, he visited our planet, meglátogatta a földünket, not with great or red carpet reception, nem ilyen nagy piros szőnyeges fogadással, he was camouflaged in a small baby. hanem egy kis gyermeknek a képében jelent meg. You see, God needs a passport to come to planet Earth. God needs a passport to come to planet Earth. Istennek szüksége van útlevélre, hogy a Földre jöjjön. And his passport is a human body. És az ő útlevele az emberi test volt. His mother's womb. A Máriának a méhe volt az ő belépési pontja. When I prepared to come to Europe, Mikor terveztem, hogy Európába jövök, I needed 3 different visas. akkor 3 különböző vízumok kellett, hogy legyen nekem. UK, Schengen, and Russian. UK? UK, United Kingdom, the Schengen visa for the Schengen countries, and Russian. Akkor kellett egy angol vízum, kellett egy Schengeni országokra érvényes és egy orosz vízum. And with every application, they would ask me a lot of questions about me. És minden egyes formanyomtatványon egy csomó kérdést. I even photograph of my face on the document. The photograph of my face on the document. Még rá kellett ragasztam egy képet is magamról a nyomtatványra. So that there could be a legal document about my arrival here. Hogy legyen egy jogi nyoma annak, hogy én ide érkeztem ezekbe az országokba. So when God visited planet Earth, tehát amikor Isten meglátogatta a Földet, it was the greatest event in the history of mankind. Ez volt a legnagyobb esemény az emberiség történetében. Because that one event divided human history. Mert ez az esemény
végleges változást hozott az emberi történelemben. into before Christ and after Christ. Ketté osztotta, és ahogy mondjuk is, hogy Krisztus előtt és Krisztus után. So why did Jesus visit the planet? Hát miért látogatta meg Jézus Krisztus a Földet? If it was not to start a new religion, Hogyha nem egy új vallást akart indítani, he did not come to win a few votes. You know, don't choose Buddha, don't choose Muhammad, don't choose Moses, choose Jesus. He didn't come with that agenda. nem úgy jött, mint egy ilyen kampányoló politikus, hogy ne úgy, hát nem Mohamed választott, szavaz rám Jézusra. He came to represent the whole human race in his person. És ő eljött, hogy az egész emberiséget képviselje az ő testében. When the angels announced his coming, És mikor az angyalok hirdették az ő érkezését, they said, we bring you glad tidings of great joy. akkor azt mondták ott a pásztoroknak, hogy mi jó hírt hozunk egy nagyon nagy örömről. And it belongs to the whole world. És ez az egész világnak szól az öröm hír. Now, glad tidings and joy, they are together. A jó hír és az öröm az mindig együtt jár. When we think about the football, Amikor a focira gondolunk, when you feel represented in your team, amikor a te csapatod játszik, you feel great joy. és az nyer, akkor nagy örömet érzel. I have seen during the World Cup, Láttam a világbajnokságon. even some people that are normally very withdrawn, introvert, quiet people, Néha még azok az emberek, akik ilyen nagyon visszahúzódó, magukba forduló emberek, but they're watching the game, de amikor nézték a meccset, and they get involved in the game, and mert jobban belemelegettek, oh, they get so excited when the team wins. akkor nagyon tűzzel állva jöttek tőle. You know, the best news A legjobb hír, means nothing if you feel excluded. a legjobb hír sem jelent semmit számodra, ha te nem vagy része annak. And yet the Creator God, the Creator of the universe, De a világegyetemnek az alkotója, Isten, He wraps up the most beautiful gift that mankind can receive ő becsomagolta a legcsodálatosabb ajándékot, amit az emberiség kaphatott, in a human body. egy emberi testbe. Not to start a new religion, Nem azért, hogy egy új vallást not to indítson, start new rules. nem azért, hogy új szabályrendszert hozzon, Jesus came to do two things. hanem Jézus eljött, hogy két dolgot megtegyen. He came to reveal. Eljött, hogy kinyilatkoztasson. In Colossians 1 verse 15, Paul writes about that. A Kolossaiakhoz írott levél 1.15-ben Pál úgy ír erről. He says he is the image of the invisible God, Azt mondja, hogy ő a láthatatlan Istennek a the képe, firstborn of all creation. az elsőszülött minden teremtmény között. The image of the invisible God. Tehát azt mondja, hogy ő a láthatatlan Istennek a képe. That means in this human body, God found an accurate expression of himself. Vagyis ez azt jelenti, hogy az ő emberi testében Istennek ő a tökéletes kifejeződése volt. So God can never be invisible again. Tehát Isten már nem volt láthatatlan többé. Now, if I ask the best artist in Hungary, the number one artist in Hungary, to make a picture of my wife, Hogyha megkérném Magyarország legjobb művészét, hogy készítsen egy képet a feleségemről, it will be impossible for the artist to make a picture of my wife if he has never seen my wife. lehetetlen lenne számára a feleségemről képet készíteni, hogyha soha nem láttam volna még a feleségemet. So when God created man, Tehát amikor Isten megteremtette az embert, God made us in his image and in his likeness. akkor azt mondja, hogy minket az ő képére és hasonlatosságára teremtett. That means God had to look at himself before he could make you. Vagyis ez azt jelenti, hogy Isten először ránézett saját magára, hogy meg tudjon alkotni téged. So that he could give expression of his original thought. Ahhoz, hogy ki tudja fejezni az ő eredeti gondolatát, hogy mi is volt a szándéka. When an artist makes a beautiful painting, Amikor egy művész megalkot egy gyönyörű képet, then at a certain point he puts down the brush. He puts the brush down completely. és He signs his name and he puts the brush down. és eljön egy pont, amikor leteszi a lecsetet, odaírja még a szignóját, és leteszi. Because there's nothing more than what you can say. Mert azt mondja, hogy ez mind az, amit akartam tenni, ez mind az, amit le akartam festeni, amit nem akartam alkotni. So when God created man, Tehát amikor Isten teremtette az embert, God recognized his image and his likeness. akkor Isten elismerte az ő képét és hasonlatosságát, And he was so satisfied that he entered into his rest. és annyira elégedett volt az eredménnyel, az ő teremtésével, hogy
utána pihenni kért, utána megnyugodott az ő munkájától. Now God does not get tired. Tehát nem az volt, hogy Isten belefáradt. So he did not enter into his rest because he felt so exhausted. Nem azért nyugodott meg a munkájától, mert annyira kimerült. I remember one day in my town where I lived, Hermanus. Emlékszem egy nap a városban, ahol élek, Hermanusban. Very beautiful little town against the ocean. Ez egy nagyon szép kis város az óceánban. It's about 120 kilometers from Cape Town. Körülbelül 120 kilométerre van Fogvárostól. And we have the big whales visiting our bay every year. És nagyon szép, hogy a nagy bálnák mindig meglátogatják ezt a partot, illetve hát a part közelben minden évben nagy bálnák gyülekeznek. And when we first got there about almost 14 years ago, I started a small business to take tourists to show them the whale. Mikor odaköltöztünk 14 évvel ezelőtt, akkor én vittem is turistákat bálna nézőbe. And I remember one day I had a very famous photographer on my boat. És emlékszem, hogy egy nap ott volt egy nagyon híres fotográfus a hajóban valamelyik. Big cameras and lenses, beautiful lenses and cameras. Ott volt egy karnagyságú lencsével készen a fotóra. So when I asked him about his career, he told me he's from America and he's very famous. És amikor kérdeztem a pályafutásáról, akkor mondta, hogy amerikai és nagyon híres ott. He only needs to sell 2 photographs in a year for enough money to live for another year. És mondta, hogy elég neki, hogyha egy évben 2 képet elad, ahhoz, hogy az egész évben megéljen belőle. So I immediately knew this man is very famous, he's a master artist. Úgyhogy ebből már következtettem rá, hogy az ember valóban tényleg híres lehet és jó a szakmájában egy And for the next 3 hours it was my pleasure to witness his skill and how beautiful he can work with his cameras. És a következő 3 órában megcsodálhattam, hogy milyen kifinomultan kezeli a technikát és hogy hogyan készíti a képeit. And I'll never forget on our way back to the harbor. És sosem felejtem el, ahogy éppen úton voltunk vissza a kikötőben. He was still taking photographs. Ő folyamatosan készítette a képeket. And suddenly he screamed, he said, "Oh, I've got it, I've got it, I've got it!" És egyszer csak felkiáltott, hogy igen, megvan. I looked at him, I got cold shivers down my back. Hirtelen áthozott a hátamon a hideg, egy kicsit His megértem. face was hitting the jackpot, you know, in American dollars. Az arcán úgy tűnt, mintha megütötte volna az összes főnyereményt. I knew that he knows that he captured a beautiful moment. És megértettem, hogy igen, az történt, hogy ő most egy tökéletes pillanatot el tudott kapni a lencsevéről tudott kapni. His eye is very trained, he knows, I've done something beautiful. Mert ő már tudta, hogy ez a fotó, amit akart, mivel gyakorlott volt a szeme, már tudta, hogy amire akart készítettem, nagyon-nagyon jó fotó lesz. He knew that moment was worth more than all the equipment in that boat. És tudta azt, hogy az egy pillanatnak az elkapása az több értéket képviselt, mint maga az egész hajó meg a felszerelés. Immediately started taking the lenses off, put it in the bags, close the bags. Rögtön elkezdte leszerelni a lencséket és szépen elpakolni a cuccát. And I watched him enter into his rest. És akkor láttam, hogy ő is megnyugodott munkájától. And I realized this man is not resting because he's tired. És akkor rájöttem, hogy igen, ez az ember is nem azért pihen, mert fáradt. He's resting because he's so satisfied. Hanem azért nyugodott meg, és azért tette le a munkát, mert annyira meg van vele elégedve. And I began to imagine what he will do with this moment. What will he do with this És én moment? kíváncsi voltam, hogy mit fog kezdeni most ezzel a pillanattal. He will go back to his studio there in America. Elképzeltem, hogy igen, visszamegy az ő stúdiójába, And he Amerikába. will very carefully document this moment. És nagyon ledokumentálja nagyon részletesen ezt a pillanatot. In an antivirus environment, no virus must destroy this moment. És nagyon megvédi ezt a felvételt, illetve ezt a dokumentációt.